Tehát üdvözlök minden kedves nézőt, én itt Kristóf vagyok, és folytatni fogjuk az Dead of Night-ot. Az előző részben ugye ott hagytuk abba, hogy Harveynak a sztoriát elméletileg lezártuk. Igen, le is zártuk, ugye. Hát ő is meghalt. Jimmy ugye leszúrta. Na mindegy. Innen fogjuk folytatni. Annyira elméletileg most fogjuk kezdeni Rose-nak a sztoriát. Elvileg. Annyit tudok, hogy a 301-es folyosóra kell menni. Ennyit tudok. Én most oda felmegyek. Kinek hogyan tetszett a tegnapi videó? Jó sokat haladtunk előre. 70%-a már kész a sztoriból. Az ez komoly szerintem. Az ez komoly szerintem. 301 arra található. Erre. Ide be kell elméletileg jönni. Na és én inkább bekapcsolom a Rivatone programot, mert miért ne? Mit kell csináljak itt a 301-be? Nem tudom. Bármi változás. Budi? Abban van valami. 300. Ó, ez mi? Woman sobbing. Micsoda? Várj, mi történt? You know that man shouting and child crying. Child crying, bocsánat. Hey! Yeah. I'm here! Down here! Becsalom Jimmy-t ide. Ne fújj ennyire ez a kurva szél, amúgy már nagyon zavarok. This way! Gyere már! Jimmy? Csak mindegy, ameddig nem jön be, addig mirrorozok egyet. Oké, ezzel nem tudok mit csinálni ezzel a nagy... Nő? Te? Kettes floor. Hey! Tegnap amúgy jól megijedtem a részben, hát na, mint ahogy mondtam, ez tényleg egy horror játék. Na, rá, Jimmy van. Na, Jimmy enter the room. Bebújt. Megfordulok, nem akarom, hogy leüssön. Szóval le a második falra. Bebújt. Jó, soha le. Na mindegy. Le a másodikra. És elméletileg, ha be akarom fejezni az így nagyjából a sztorit.
Harvey was going to shoot Jimmy. It was just a letter opener. It was self-defense. Look. Is anyone there? Is anyone there? Nyádot. Is anyone there? Is anyone there? Mi? Hogy nem hallasz? Akkor itt. Is someone there? Is someone there? Spirit is too... Akkor itt van bent a storeroomba? Oké. Akkor itt vagy bent. Is someone there? Is someone there? I can hear you. Oh, Spirit is make contact. No. What's your name? I can hear you there as Rose. Rose Hall. This is my hotel. Mi? Hotel Preparation. Nem az volt Harvey is amúgy? Már nem rossz volt. I saw a lady explaining that the dagger was a letter opener. Who was she? It was me. I had to explain to the police that the dagger was just a letter opener and that Harvey had a loaded gun. Jimmy acted in self-defense. They understood. Self-defense, self-defense, persze. Self-defense, nem tudok beszélni. Persze, jó, oké. Na csak. Ezt ahogy látom, ez az egyes, vagy mi a faszom, ground floor. Úgy, várjál, hogy tudok megnézni a mirror. Lent megnézem pöcsömet, hogy hova kell menni. Most azért lépcsőzök, mert most nincs kedvem liftezni, csak azért. Nincsen liftezzene, baszki, hát unalmas így a lift. Nincs egy liftezzene, hogy szóljon. Pöttyök, na menjünk ki. Azt hittem, hogy ez is zárva lesz, mert akkor mondom hallod, én akkor egy hisztit csapok ki. Várjál. Na. Jimmy. Igen. Ó, szia. Na. Is it Rose? Is it Rose? Yes. Who were you greeting at the entrance in reception? Jimmy. He was coming home. The police understood. They believed him. But it changed him. He started helping me. Helping run the hotel. And he found a way of bringing in more guests. Nos, erre mit... Várjál. De megkérdezem ezt. I heard a man shouting at someone, telling them to do as he says. Who was he? That's me. I never knew what he wanted. There was only one thing I could give him. I saw Harvey being stabbed backstage. What happened? Harvey had gone mad. Jimmy was just defending himself. Aha, defending himself. Jaj, persze. Igen. Ez mi? Who is Hugo Punch? Choose Hugo Punch. Ezt tényleg megkérdezem tőle. It was Jimmy's comedy act. There's Jimmy Comedy Act. When you said Jimmy Is there found a a way Seffi? of bringing in more Is there guests, Seffi? is that connected to what you said about the Hugo Punch poster? Hugo Punch poster. Yes, that was Jimmy's stage act. He was a comedian. He was good. Really good. People started to come just to watch him. Watch him, persze. És ez mi? Ez nekem nem mond sokat.
Próbálom követni a kompaszt. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage your entertainment for this evening, Mr. Hugo Punch! Amúgy ez az LS kurva jó, azt meg kéne vennem egyszer. Ez kurva jó. Is it Rose? Is it Rose? Yes, I'm Rose. Na, az a lényeg. I saw you announcing Hugo Punch onto the stage. I was enjoying it. We were making money again. Everything seemed to be getting better until Jimmy started behaving oddly. I heard him shouting, staring at himself. He seemed angry. Angry? Ő angry? Basz, bazzeg, ezt most nem tudom mi. Nem csinálta. Angry. Ez mi ez a coil of wire, mert ezt senki nem tudta. What was the coil of wire used for? Annyit tudtak, hogy Jimmy szeretett játszani az elektronikával. Jimmy used to carry a wire around with him. He liked playing around with electronics. Szeretett játszani az elektronikával. Ennyit tudunk, mert ezt ahogy senki nem tudta eddig szinte. Bazzeg, erre nem tudok mit mondani. Who wrote the note that says goodbye? Who wrote the note that says goodbye? Jimmy wrote it. Wrote it. Ez meg a... Ez. What you said about Jimmy staring at himself and becoming angry, is that connected to the goodbye note? Goodbye note. Maybe. I don't know. Maybe I don't know. Oké. Oké, akkor... Basz, nem tudom. Suitcase ez mi? I saw some suitcases in a chest. Who did they belong to? They were mine. They wanted to go away, but I never got a chance. What you said about Jimmy staring at himself and becoming angry, is that connected to what you said about the suitcases? Suitcase. Kurva élet. Akkor mik ezek a I found some trófizek? trophies. Who won them? Mik ezek a trófizek? Már ezt sem tudom. Jimmy bought them to make it look like he'd won awards. Aha. Tehát, akkor ez. Meg a trófizek. What you said about Jimmy staring at himself and becoming angry, does that have anything to do with what you said about the trophies? Trophies? I don't know. Akkor mi? Basz meg. The Hugo Punch. Hol az a Hugo Punch-os, amikor fent van a stage-en? Itt van. Great Hugo I saw someone on stage, a performer, announcing himself as the Great Hugo. Ez mi? He was a magician and an entertainer. He bought the hotel to promote his stage show. He became famous. He was on television. I worked as his assistant. Then things developed. Erre az, hogy nem tudom mi a válasz. Jó, azt meg kell néznem a Mirror papacsömet. Az is jó, hogy megfulladok közben. Mi az? Nem tudom. Azon van. De. ...306-os. Az nem egy sötét szoba?
306-os jó. Csap fel a 3-asra. Köszönöm egy kicsit a monitorom. Lehet, hogy el kell takarítsam. Down here. Lent van. Kizárja ilyenkor, ezt visszabaszod! És nincsen nálam a kulcsok, geci. Fú! Muszáj lifteznem. De akkor az összezárva. Ezért oldom fel a lépcsőket, basszod, hogy könnyű legyen közlekedni. Ne kell mindig liftezni. Jó, akkor liftezek. És csak elakad az egerem is, bazzeg mindenben. Vezetékes. Elakad az egerem mindenben. Hát a 306 az nem sötét szoba, amúgy most már, de most tényleg nem oda szól. Nem, mert azt hiszem az a 302, ami sötét szoba. Vagy nem tudom. Kéne szólnia valami jó beatnek. Hol van a 300? Jó, visszamegyünk akkor, faszom! Ez itt van mellettem, persze. Szava! Jó, azt akkor kivágom nektek, ameddig állítok a 306-ig, mert megint nem, az megint ott fent kell. Na! Nem kellett olyan sok idő, mire Jimmy lecsoltam az izéről a harmadikról, nem tudom beszélni. Nem kellett olyan sok idő. Na, 306, erre. Laggolok, mint a tető. 306. Ez itt a 306-os. Nem, ez a 302. Erre a 306-ok. Ez annyi. Ez 307, ez nem jó. Erre. Mennyi ez? 304. Közben gondolom 303, jó. Mennyi ez? 305. 306. Na, mi van ebben? Na, mi van itt? De a törítőre. Bazd meg, de gyorsan felértél, hallod? A Broken Mirror. Na! Ja, mert hogy ideges volt. Jó, mondjuk ezt az abban kurvára nem tudtam, szóval édes minden. Az amúgy ott egy heater? Az egy heat. Az egy heater? Hát tényleg a törött üvegek, azt még meg sem találtam egyszer sem. És persze, hogy pont az a szoba van itt, amelyikhez semmelyik nincsen. Jimmy? Semmelyikhez nincsen kulcsom. Mája, mi van? Gyere. Hey! Gyere, faszikám! Gyere, faszikám, várlak! Gyere, itt az asszony! I'm here! Gyere, nem harapok, gyere nyugodtan, cica. Cic, nem bánt a néni. Mi? Úgy kitanultam most már, ilyenkor, amikor nyekereg egyet az ajtó, akkor kell bemúlni. Ma akkor 100% hogy bent lesz mi a faszom, a budiba. Akkor 100% hogy bent lesz. Ezt most kitanultam. Go. Már hallottam lépkedni.
mindegy. Ja, bebújt, oké. Akkor csak én vagyok hülye. Jó. Zsale. Eye of the time. Gets ide megint. Random radír az asztalomon. Csaki. Na, az be. Na szóval, Rose. Hello? Hello. I Is can it hear Rose? you, az hello. Jó a szöveg amúgy. Yes. Oké. How did those mirrors get broken? Jimmy broke them. Broke them. Ó, faszom. Ja, mert azért mert ideges volt Csóri. Hát jó van, sajnálom. Figyelj, ne legyen ideges, aztán minek jött komedistának amúgy. Geci, bazd meg, nem tudom beállítani a hajamat. Akkor ez meg ez. What you said about Jimmy staring at himself and becoming angry, is that connected to what you said about the broken mirrors? Breaking the mirrors was just the start. I asked him about it, but he didn't remember doing any of it. Amúgy egy jó el And vagyok. other strange things started happening. Hármas, bassz meg. Persze, hogy ott van fent a sziópatánk, bassz meg. Jó. Persze, hogy ott van fent a sziópata állat, bassz meg. Jó, fasza. Úgyhogy most tehetek egy tiszt... Ne forpit... Ma megpróbálom 100%, amúgy mennyire tartom. 70, jó, mindjárt 100%, jó, oké. Hármasra. Remélem nincsen már fönt az a sziópata, hanem lejön. Dolgra. Szelgére. Álljaj. Megfordulok, nem akarok meghalni. Valamit hallok. Álljál. Most csak egy kicsit ijedtem meg, mert azért hallottam, hogy lépkedett mellettem. Ilyenkor is le tud ütni amúgy, amikor mi a faszom. Amúgy ez ilyenkor is le tud ütni, amikor nem fordulok meg. Ezt nem is tudtam. Akkor mehetek le az egyesre, visszaszerezni a rohadt audioszaromat. Audioszaromat, hát bazdmeg mi a faszom. Spiritboxomat, ember, mert már itt is fazmózunk. Itt is fazmofóbiázunk. Geci, hallod? Megnyomom a hajam. Hát neki, de járja fotrászhoz. Szó. Kimész és megint leüt, fasz meg. Amúgy hiszen, amikor hallottam, hogy mellettem lépkedett, akartam nyomni a lift gombot, hogy mondom, jó, akkor lemegyünk a másodikra. És én nem tudom, így valahogy előbb leütött. Amúgy ilyenkor röhögnék egyet amúgy, hogyha a store roomba itt sötét lenne. Akkor hogyan szerzem vissza a spiritboxot? Az olyankor érdekelne. De azt tudom, hogy a 3-ason a store room az amúgy kurva sötét, ami itt van a bejárat mellett. Azt tudom jól. Hát a bejárat a lift mellett. Azt tudom jól, hogy az sötét. Amúgy valami nagyon nagy zene ment a harmadikon. Remélem nem copyrightos. Csak nem. Monoblending csak nem olyan köcsög cég, mint a egyesek. Hogy copyrightossá teszik a zenét. Csak.
Kapcsolod le! Hogy? Itt lenne bazd, hogy Jimmy előttem hallod. Is it Rose? Akkor hát... BAM! Faszom. I can hear you. Hol van, na. Akkor itt jól leszek, mert itt voltál. Is it Rose? Ez itt Rose. Remélem be kell menni az egyesített szobába. A kurva anyádat akkor bazd meg. Mutat akkor kurva anyádat. Is it Rose? Is it Rose? Jaj, már izé. Mi az, hogy I can hear you too, bazd meg? Ahol kell veled beszélni? Ki mondta, hogy hozzám szólhatsz? Faszom. Forgok itt, mint izé, bazd... Menj be! Majd fasz kapok tőle. Hol kell beszélnem veled? De itt volt a folyosón, I can hear you. Most a tárgyat fogja kimutatni, én megverem. Én megverem, bazd meg. Coil of Wire, jó. Tök jó, csak nem tudom, hol kell vele beszélni. Megpróbálom itt a 306-ba, vagy mi? Ja, ez 306. Is it Rose? Is it Rose? Nem hiszem, hogy itt lesz. Rádióstatik, ja. Spirit is még. Én most rákeresek, hol kell vele beszélni. És nem érdekel bazzeg, most én rákeresek, hogy hol kell vele beszélni. Na, utána néztem, hogy hol kell vele beszélni. A 304-be kell vele beszélni. Érted? Ott van a folyosón, bazzeg. Nem a folyosón kell vele beszélni, hanem a 304-be. Ami egy sötétő szoba. Oké. Legyen. Gyere be! Gyere be, légy szíves! Down here! Na, hallom, hogy itt lépke. Erre. This way! Gyere, drágám! Gyere, várlak, itt vagyok a 300 anyádat. Azért hallom, hogy kopog a cipője, és ez megújt. Ha most megint leütött volna azért, mint ahogy tegnap, hogy megfordultam, azt leütött, hát én itt akkor nagyon pipa lettem volna. De 300. Ami 303. Mi van? Jó hangosan röhögött, bazd meg, hogy jó. Faszom. Ameddig nem jön be, addig jó. Is anyone there? Is anyone there? I can hear you. Is it Rose? Azt hittem, hogy nem itt kell vele beszélni, mert akkor megfojtom. Yes, I'm Rose. Na, siton. I saw you standing in a corridor full of mannequins. Who put them there? Jimmy. He didn't understand at first. He was confused. But then I realized Jimmy wasn't the one doing these things. Like the mirrors, he was starting to fracture. Jimmy wasn't in control anymore. Megint le a stage-hez, bazd meg. Túl sokat kell össze-vissza ugrálni a szinteken. Szia. Hát ha azon majd meg sem ijedek, tehát most. Meg akarom hallgatni a kuncogását. Ne röhögjél, mert nem vicces. Be.
104-esnek a szobakulcsa. Hol vagyok? 307. Bejössz? Bejössz? Léci. Jó, hát egy kicsit megijedtem. Egy kicsit... Jimmy? Kicsit így felment a pulzusom, hogy anyádat. Mája! Gyere! Hey! Na végre. Tesó, ilyenkor örülnek, hogyha lehalna az egerem. Ilyenkor örültem volna, ha hogy mondjam, tehát mindegy, hagyjuk. És hülyeséget beszélnek. Nem tudom, csak moldolni akarok, rantolni, keci. Moldolni. Tökölvetek. Mondd, hogy bebújtál. Nem bújj be, bazd meg! Hallom lépkedni. Bazd meg. A másik monitoromra figyelek, geci. I'm here. Azt nem tudom megnyomni, hogy call out the Jimmy. Ajá! Gyere már! Down here! És most bújjál be, jó? Tudom, hogy kell buddhiznod, ne tartsd vissza, mert abból bajok lesznek. Ne tartsd vissza, az nem jó visszatartó, tesó. Még ha finganod kell, akkor sem. Az se jó. Inkább az olyan, mint a mentő. The room door is closed. Ez amúgy kellett már, amúgy eskü hallod. Ja, hogy dögöljek meg, néha nem hallanám meg, hogyha sétál. És szerintem bebújt. Bebújt. Ha most itt kimegyek és leüt, akkor én mérges leszek, ha leüt. Bebújt, ez az. Na, call the lift. És ameddig lemegyünk, addig iszunk. It's just his comedy routine. It's his sense of humour. Oh, I'm sorry if you've been offended. Excuse me. Sorry. Rose apology to quest. Vending ma bazd meg, nem tudom ki. Is it Rose? Quest. Yes. I'm Rose. I saw you in the ballroom. Yes, The audience was booing and you were I'm Rose. apologizing. What was happening? It wasn't Jimmy on stage anymore, it was Hugo Punch, his comedy character. Hugo started insulting his audience every night. He seemed to be enjoying it. And one night after the show, a guest told Jimmy what she thought of him. Jimmy lost his temper. He did something stupid. Na, és mivel láttam már a Mirroron, hogy mi kell, hol a Coil of Wire. Ott van. When you said Jimmy lost his temper and did something stupid, is that connected to what you said about the coil of wire? Jimmy locked her in a room and tied her up. I didn't know what he was going to do. I found her and let her go. Jimmy said it was a joke. She didn't press charges, but she told the newspapers. Newspaper. Csörög a telefon, vedd fel! Csörög a telefon, bátyja, vedd fel! Na jó, ilyet nem mond senki.
Értem én, hogy csörömpöl a zizidemiket. Most ez a csörömpölés, ezek nem nincsen. Azt hallom, hogy csörömpöl. Pont itt vagyok, jó, sita. Pont itt vagyok. Fáj a kezem. Anyád! Anyád! You know that Rose hiding and people banging on the door. On that door, watch. Is it Rose? Is it Rose? Yes, I'm Rose. I saw you upset. People were knocking on the door asking questions. Who were they? Journalists. They wanted Jimmy. But Jimmy wasn't in control. It was Hugo Punch who tied the woman up. Jimmy couldn't control it anymore. He was depressed. He just wanted to leave everything behind and go. Mi van? No és erre mi a tököm a megoldás? Mert ezeken nem mond semmit. Journalation, the wanted... Anyád. Journalation, the wanted Jimmy, but it was Hugo Punch voted the woman up. Jimmy couldn't control it anymore. He was depressed. He just wanted to leave everything, everything behind and go. Ez nekem nem mond semmit. Azt se tudom, hogy van-e egyáltalán ilyen dolgom, baszki. Megpróbálom a suitcase megint. Hát ha. When you said Jimmy wanted to leave everything behind and go, is that connected to what you said about the suitcases? Mert technikailag, ha el akar menni, akkor a... Akkor... Goodbye note, tényleg. Azt még megpróbálom. When you said Jimmy wanted to leave everything behind and go, is that connected to the goodbye note? Goodbye note. Jimmy hated what he'd done. He'd been fighting Hugo Punch all his life. It was inside him, making him do all those bad things. Jimmy didn't want to live anymore. Kettes floor. Azt mondták, zsal fel a másodikra. Jó, akkor zsal fel. %85 komplit, azt a kurva. Kettes. A feledékeny is vagyok, baszki. Liftezzene? Nincsen. Ez innen hátulról jön nagyon. Sound of water running into the bed. Ugye még milyen erős hely. Azt a kurva bazd meg, ez ASMR volt a javából. Jimmy? Jó. Hogy micsoda? Rose, find Jimmy in the bathroom. Én nem ezt csináltam, amire gondolok.
Is it Rose? Is it Rose? Nem. I saw you in a room upstairs. It looked like you found someone in the bathroom. What happened? What happened? It was Jimmy. He tried to kill himself. That's why I had to tell him the truth. Aha! És ez, bazd meg, mivel lesz összeköttető? Mert ez... It was Jimmy. He tried to kill himself. That's why I had to tell him the truth. És ez mivel lesz? Na, inkább ezt megnézem a mirrorba. Nem tudom. Tudja, hogy nincsen nálam az a tárgy, ami ide kell, szerintem nincsen nálam. Az a baj. A wedding ring. A wedding ring, oké. Is it Rose? Megint visszajöttelek zaklatni. Megint visszajöttelek zaklatni. Na, Who did the wedding ring belong to? wedding ring belong to. It was mine. Someone made me an offer I couldn't refuse. Fasza. When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to the wedding ring? Mi van? Mi van? Azt mondta, hogy I don't know. What? De azt mutatta a tükör, baszod. Vagy lehet amúgy azt, hogy mindig más képet mutat róla. Bazd meg! Én most hülye vagyok, hogy nem tudom, ez a wedding ring. Ez egy kurva gyűrű. Vagy nem, vagy most én vagyok a hülye? Hát dögöljek meg, bazd meg. Ez úgy néz ki, mint a wedding ring. Rose, itt vagy? Is it Rose? Na. When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to the wedding ring? Akkor feljebb raktam a wedding ringet. I don't know. De a mirror meg azt mutatta, hogy... Mi van? Ezt a Great Hoogot kérdeztem már... Megpróbálom ezzel. Mert akkor Hugo-nak köze volt valamihez. Megtalálom meg ezt a wedding ringet. When you said things developed with Hugo, is that connected to the wedding ring? Yes. We were married. We were happy at first, before things started to change. Things change with Hugo. De nem kaptam ilyen izét, hogy ügyes voltál, hülye gyerek. Nem kaptam ilyet. Mert csak megkaptam ezt az emlévát, hogy things changing with Hugo. Mert Hugo-nak köze volt, mert Hugo Punch, ez mindig ez a Jimmy-nek az izéja volt. Fordulj már meg, légy szíves. Most én ezt nem értem, várjál. Most én vagy hülye vagyok, vagy én nem tudom, de ezt most nem értem. $305. Miért szereti ennyire Rose ezt a 3-as emeletet, baszki? 305. De most dököljek meg, baszd meg, hallom, most tényleg most dököljek meg.
Az nem zárva van. Na most nem tudom, mert úgy emlékszem, mint hogyha az a szoba zárva lenne. Geci, de megijedtem ettől kurva hangtól, az egy bagos a játékom. És remélem Jimmy még mindig fönt van. 305. Akkor erre lesz. ...302... 304... 3... Ne basszál fő, bassz meg, ez eddig zárva volt! Most vagy én vagyok amnéziás, vagy nem tudom, de ezt próbáltam kinyitni, és ez zárva volt. Most mi van, rögtön Jimmy kinyitotta, vagy mi? They found the toy for the baby. Be kéne zárni, hogyha itt van ezen az emeleten valami. Azért körbenézek még egyszer. És persze, hogy itt van, bazd meg, mert hallom a lakcipőjét. Walking the nearby. This way. Hallom a lakcipőjét, bazd meg, ha. Új! Köszönöm, bocsánat. Bebújt. Bebújt! Akkor hagyjuk. De akkor most nem értem, megkaptam rá ezt az emblémát, hogy ügyes vagy... Basz meg. Ah. Kettő 17 és 223 arra. Tök jó, hogy laggolom ugye a játékom. Nem segít semmit ez a Riva Toner program, az a baj. Vagy csak nem tudom normálisan használni. Na, drágám, visszatértem. Drágám, hülye vagy. Hello? Is it Rose? És jöttél? Hello! Yes, I'm Rose. Who did the baby's rattle belong to? It was for the baby. I kept it in my bedside drawer. Draw. Akkor ez meg ez. When you said you had to tell Jimmy the truth, does that have something to do with the baby's rattle? Baby's rattle. Maybe. Akkor nyádat. Akkor a Hugo Punch hol van? Mert azzal kaptam ilyen szarokat. Itt van. When you Hugo said Punch. things developed with Hugo, does that have something to do with the baby's rattle? Na. Dr. Bose killing himself. Ah, igaz. Az már nem tudom. Akkor... You said there was only one thing you could give Hugo. Does that have something to do with the baby's rattle? The baby's rattle. I thought having a child would solve everything. I was wrong. De megint kaptam ilyen szar, bassz meg! És nem értem.
Mert megint kaptam ilyen emblémát, hogy sikeresen teljesítetted ezt a sztorit, akkor jön a következő. Megint kaptam ilyen. Lehet, hogy halucinálok. Lehet halucinálok egy kicsit. Hol a mirror? Én most ezt nem értem. Ezt olyan nem értem így. Le a ground floorra. Semmi izé, menjél a ground floorra. Oké, akkor lemegyek. Le a ground floorra. Leakart egy kicsit a felvételem. Na mindegy, csak. Na? Megfordulok, 360. Itt kell valaminek történnie. Még itt van egy szellem. Ugrál az iránytű is. What's your name? Keci, nem akartam megnyomni! Micsoda? Mi ez a játék, baszkem? Ebben ez nagyon beteg. Ez a... Amúgy véletlenül nyomtam meg most a liftet, esküszöm, az meg. Nem akartam megnyomni. Esküszöm, most véletlenül nyomtam meg. Azt mondja, ja, egy kulcs, hülye vagyok. Igen. Basement store. Az az ajtó, amelyeket nem tudtuk kinyitni. Basement store. You know that... Bazd meg. De hova kell jelenteni? Jó, akkor ez is megvan. Mit note? Shouting falling elevator. That's it. Ez az? Hát gondolom ez a store room, eddig az összes ilyen ajtó az mindig store room volt. Azaz. Doors annak. Store room. Várj, tudok kiabálni. Picsába. Semmi. Ez egy születési papír, jól látom? Ja, be birth. Shield, 16 júni 1976. Scarborough General Hospital. James Alexander Hall. Hugo Reginald Hall.
Shimin Himika Brothers India, Stage Magical School Teacher, Mother Rosemer Dolores, Scarborough North Yorks, Hotel Preparation, Properator, bocsánat, Properator, Found Jimmy Hall Birth Certificate. Ja tényleg, mert ez a faterja Jimmynek, Hugo Reginald Hall. És ez Jimmynek az igazi neve, hogy James Alexander Hall. Jameset szoktuk Jimmynek becészni. Nem hiszem. Ja de, hülye vagyok. De a másik neve az Alexander. Alex! Na jó, van, hagyjuk. Akkor ezt kell felvinnem most oda? Nem teljesen értem, de oké. Próbálom érteni. Megpróbálom érteni. Akkor visszaviszem ezt a Róznak. Visszaviszem, ha megkérdezem, hogy ez micsoda. Megkérdezem, hogy ez kérem szépen micsoda. Aj, geci. Megkérdezem tőle akkor, hogy mi volt ez a... Mit szólnék én ahhoz, hogyha nem? De gyorsan közeledsz, bazd meg. Kijátszottam a rendszer. Haha, Jimmy, hülye vagy. Na jó, ez gáz volt. Na, is it Rose? Is someone there? Is it Rose? I can hear you. Kurva anyádat. Is it Rose? Bocsánat, már. Ember, mi az, hogy I can hear you? Csezd meg. Csezd meg, mi az, hogy I can hear you? Oké, ezek szerint hallottál, baszki. I found Jimmy's birth certificate. It says Hugo Hall is Jimmy's real father. Jimmy is Hugo's son in every way. És itt I heard a man shouting and a child crying. What happened? de ez ugyanaz, baszki! Hugo was a violent, evil, sick man. Tehát, hogy ez egy tényleg egy nagyon rossz ember volt ez a... Hugo... Hall... Hugo nagyon rossz volt. Ja. Yes. When you said you had to tell Jimmy the truth, does that have something to do with what you said about Jimmy's birth certificate? Birth certificate. I admitted it all to Jimmy. Jimmy didn't remember Hugo. He'd blocked out the memory. Hugo beat Jimmy from when he was born. For 2 years. I should have stopped it earlier. Jó, Jimmynek az apja folyamatosan verte. Oh! Akkor ezzel megmagyarázza, hogy Jimmy akkor miért ilyen sziopata. Azért, mert rossz nevelés kapott. Nem rossz nevelés kapott, hanem az apja folyamatosan verte. Elméletileg nincs itt Jimmy. Azért mondom, hogy elméletileg, mert most hallottam kintről. Leütsz, mérges leszek. Elméletileg nincs itt. Ahogy láttam, le kell mennünk meg itt az LG-re, a Lower Ground-ra. Szava!
Anyádat bazd meg, kit fenekelnek el ennyire? Is it Rose? Azt! I can hear you, vágom. Is it Rose? Is it Rose? Azt a kurva élet. Yes, I'm Rose. I saw you with a wooden bat, attacking someone. Who was it? Hugo. I buried him down there in concrete, in a secret room. I should have done it sooner. I let him abuse Jimmy for too long. It was my fault Jimmy turned out the way he did. I thought the guilt would go away if I told Jimmy. I was wrong. It made it worse. I couldn't accept what I'd done. I couldn't live with myself. I found a bottle of turpentine and a lighter. Ez lesz, basz meg. What were they for? Az lesz. I don't know. They belong to Harvey. Belong to Harvey. Felgyújtottad magad, ugye? When you said you couldn't live with yourself, does that have something to do with what you said about the turpentine and lighter? Az lesz. I had no choice. Jimmy had gone to find Hugo's grave. I was alone. I knew what I should do. Gott, bazd meg. Fel a másodikra. Hány százalék? 100% complete, jó. Akkor ez lesz az utol... Jó. A kettesre csak kár, hogy ott a sziópatánk, bazd meg. Remélem nem kap el. Persze, bazd meg, hát a legyél itt. Megvárom, ameddig feljön ide. Eljött velem. 2:23, jó. Faszom. Jimmy? Hey? I'm here.
most vagy leüt, vagy nem. Jó. Hallom, hogy ropog a lakcipője, bazd meg, izé. Vietnámban volt, bazd meg, katona, azt onnan tanult meg, így járd a lakcipőjével, bazd meg. Annyit tudok, hogy erre kell menni. Ennyit megjegyzem a kompaszban. Erre. Ebben. Megfordulok, nem akarok felgyulladni valakit. Is it Rose? I saw you. You were on fire. What happened? If I hadn't done it myself, Jimmy would have. Or rather, Hugo would have. Hugo's still in charge. Even now, he's controlling Jimmy. Ask Jimmy to show you where Hugo lives. Viszlát, Rose. Talking to the dead, Maya. Mi? I know Hugo's your father, Jimmy. I found your birth certificate, and I know Rose tried to kill him. But she failed, didn't she? Then where is he now? Késik a szöveg. Well, why don't you come and meet him? It's time I introduce you to the family, Maya. Your complete Rose story. Complete Rose story. Jó, én ezt itt hagyom abba. 100% complete a storyból. Jó, holnap visszatérek a lezárással, mert szerintem most hát tényleg csak a lezárás lesz, úgyhogy holnap találkozunk, addig is sziasztok!